Nekem általában elsőbbséget ad ez a világ, de a stop táblánál én rám még soha senki se várt. Az élet fő utcáján tilos várakozni, a vadveszéllyel nem érdemes viccelni. Az 50-es táblákat miért teszik ki? A 40-es meg értelmetlen, ez nem hiszti. A záróvonalat átlépve nem szabad előzni, a hídon pedig tilos tolatni. Menj hát előre, hadd sodorjon az élet, menj hát előre, amíg a tested érzed. Mit tanultál ötödikbe, hogy fel kell kapcsolni ötödikbe? Menj hát előre, mindig előre.